Sziasztok! Én Martonfalvi Márk vagyok, és üdvözlök mindenkit a csatornán. Itt vagyok Sárvár állomásnak a keleti végén, és várom, hogy elinduljon a személy bentről. Az előbb most jött be a Celdömölk felől érkező. Későn érkeztem, úgyhogy ezt nem tudtam most elkapni, de úgy látom, hogy már is indul a személyünk, ugye ez Flirt, mert itt átvette a vonalat, ahogy jól hallottam a dolgokat, hogy átvette a vonalat a Gyesev a MÁV-tól, de az állomások, úgy értve, vagy az állomások, hogy az állomás házak, azok maradtak a MÁV-é, ami mávos volt, de a pálya alapvetőleg a Gyesev birtokában van. Úgyhogy most úgy látom, hogy jön is. Jön is a vonatunk. Ugye Flirt. Ez megy Celdömölkre. Ugye, Gyesev Flirtök, amik átváltották a szilis személyeket. Kijöttem a Szatmár-utcai átjáróhoz, a 15 órási IC-hez, és ott látszik, hogy jön a Szilivel, nem hogy oda cím még itt a kamerában, de Gyesev Szili látom. Elterveztem, hogy csinálok egy ilyen sorozatot, aminek az lesz a neve, hogy egy nap Sárváron, és mindig egy napot fogok levideózni. Ez a videó is abba fog bekerülni. Jön is a Szili, 433-33-as. Már is piros a átjáró jelzőlámpa. Én csak onnan tudom, hogy bentről jön a vonat, hogyha sokáig villog. Most várjuk is. A 15 órási bentről érkező IC helyett előbb jött egy vegyes tehervonatos Vectron. Mindjárt meglátjuk, hogy milyen.